my sentence, but committed no crime. And bad mistakes, I've made a few. I've had my shells and kicked in my face, but I've come through. I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions. We are the champions. No time for losers, 'cause we are the champions of the world. I've taken my bows and my curtain calls. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. I need to go on, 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 on. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the Sziasztok, Rostás Tráján vagyok, Csíkszeredai lakos, 21 éves, és 2 hetes koromtól vagyok nevelőszülőknél. Nagyon jó helyen vagyok, ökölvívó vagyok, a nevelőszülők segítettek abban, hogy megkapjam a saját utamat, aminek én nagyon örülök. 2012. május 10-én kezdtem el boxolni, ennek már 13 éve. Egy országos harmadik, 2 Európa negyedik és egy országos első díjat kaptam, mellette több nemzetközi kupán vettem részt, mint például a Bucsecs kupa, ami számomra egy nagyon jó és szép meccs volt. Már körülbelül 5 éves korom óta érdekelt engem a sport, kipróbáltam a biatlont, a focit, a kosárlabdát, de valahogy nem éreztem otthon ebben magamat, és kaptam el lehetőséget, hogy próbáljam ki a boxot. Nagyon tetszett, nagyon jó volt, és úgy felszabadultam, tudtam menni edzésekre, és már vártam a következő edzéseket. Leginkább engemet Erdei Zsolt, azaz a madár inspirált, mert rengeteg meccsét láttam, és célom volt, hogy találkozhassak vele, ami sikerült is 2019 tavaszán egy box gála keretén belül. Számomra felemelő érzés volt találkozni a példaképemmel. Beszélgettünk, hogy mit és hogyan kéne csináljak, hogy még jobban tudjak fejlődni. Ő adott tanácsokat és tippeket, edzéstervet, azokat csináltam 2 éven keresztül, miután jött egy országos bajnokság, amin meg tudtam mutatni azt, amit ő javasolt és tanított nekem. Jelenleg segédedzőként tevékenykedek a Markos Béla Fight Akadémiánál. Az egészségügyi posztliceumban vagyok Csíkban. Számomra a sport és a box az egy nagyon meghatározó volt, mivel hogy gyerekként cigányoztak rengeteg, sokan kirekesztettek és elkezdtem boxolgatni, sokan nem hittek bennem. Nekem célom volt, hogy megmutassam azt, hogy igenis egy nevelőszülős gyermek, akit sokan nem hittek, mégis meg tudja csinálni ezeket a számukra lehetetlen kihívásokat. Tanultam, nyertem, és akkor utána már mondták a többiek, hogy még lehet belőle valaki, hogy képes lehetek erre, hogy nemzetközi bajnok, vagy akár országos, vagy Európa bajnok lehessek. Megtanított arra a sport, hogy alázat, ami a legfontosabb, és a tisztelet. Mindegy, hogy ki mocskolt a hátam mögött, vagy a szemembe, úgyis tiszteled, alázattal beszélsz vele, nem az, hogy egyből leütöm. Persze volt erre is példa, hogy cigányoztak, és megfordultam, és megüttem, ennek voltak súlyos következményei, de ebből is tanultam, hogy alázat és tisztesség ez a legfontosabb.
Tódor Lórand volt az edzőm, és azt mondta, hogy nyertél, akkor azt méltósággal visel, nyereséget is úgy kell viselni, mint a kudarcot, nem kell bölcsködni vele, nem kell dobra verni. Ez egy ideiglenes állapot, hogy a következő alkalom is, az is lehet, hogy nem nyertél. Hiába van 3 aranyat, hogyha van 4 vesztes meccsed. A kudarcot is úgy kell felfogni, mint a nyereséget. Minden kudarc után egy újabb löket, ami abban segít, hogy a maximumot hoz ki, ha nem 100%-ot, akkor 110-et. Amikor megkérdezték, hogy mit sportolok, mondtam, hogy box, akkor mindenki arra gondolt, hogy ha boxol, akkor egy agresszív személy lehet, és ezt be kellett bizonyítsam, hogy a box az nem egy agresszív sport, hanem egy logikai, mint például a sakk, vagy a tánc is, hogy gondolkozol, hogy milyen lépésű, milyen ütésű, ez egy ilyen összetett sport. Sikerült szerintem bemutatnom ennek a társaságnak, vagy az osztálytársaimnak, vagy akár a barátnőmnek is, hogy a box nem agresszív sport, hanem egy vagány, logikai sport. Szerintem sport nélkül az életem az átlagos lenne, hogy reggel felkelek, letusolok, reggelizek és beülök a számítógép mellé, amíg nem kéne menni iskolába. Nem tudnám elképzelni magamat sport nélkül. Érdekes lenne, vagy fura. Az én céljaim az, hogy alakítsak egy csapatot rászoruló vagy nehéz sorsú gyerekeknek, és elmeséljem nekik, hogy én is innen kezdtem, és megmutassam, hogy hova lehet eljutni. Szeretnék akár ezekkel a gyerekekkel nemzetközi meccsekre, kupákra, akár országos bajnokságra, Európa bajnokságra, vagy az olimpiára, ami nekem is egy nagy célom, jussak. Azt tanácsolom nektek, hogy ha napi fél órát tudsz sétálni, akkor azt ott tedd meg nyugodtan, zenehallgatás mellett. Ha van egy napi 1,5-2 órád, akkor menj el szaladni, biciklizni, focizni, vagy kosárlabdázni. Kell sportolni, mert sportolás nélkül nincsen eredmény. Én jelenleg a Hargita megyei Vöröskereszt Csíkszerebeli egységnél vagyok, önkéntes, lassan 7 éve. A sporttal kapcsolatosan kezdtem el úgymond önkénteskedni, mert az edző mondta, hogy van egy ilyen csapat, hogy asszisztensek is lehetnek belőlük. Felcsillant a szemem, és mondtam, hogy ezt a én már pedig ki szeretném próbálni, hogy milyen önkéntesnek lenni a Vöröskeresztnél, és számomra fontos amellett, hogy sportolok, hogy Down-kóros gyerekek dolgozunk, akiknek ilyen tornaórákat tartunk egy speciális edzővel, és gyakorlatokat mutat be nekem is, hogy kell a gyerekeknek megmutatni, hogy ezeket hogy kell csinálni. Sportrendezvényeket tartunk mi is, most is lesz kosárlabda meccs, egy 24 órás, amin én is ott leszek, mint helyszínbiztosító. Sportolás, önkénteskedés, ez így a kettő, szerintem egy. Hogyha ti is szeretnétek egy olyan csapat tagja lenni, mint például a foci, kosárlabda vagy box, akkor ne habozzatok, kérjetek segítséget, mert segítségkérés az nem szégyen. És ha szeretnétek valahova eljutni, mint ahogy én is, akkor tegyetek érte, nincsen lehetetlen, csak tehetetlen. Sok sikert! Sziasztok, Mitri Rita vagyok, 21 éves, Madéfalván lakom. Jelenlegi munkahelyem a labdarúgás, az FK Csíkszeredánál. Amikor 13 évesen behívtak a román válogatottban, és a korosztályomban a legjobbnak neveztek ki. 2019-ben az előző klubomnál, a Vasas Feminánál, Székelyudvarhelyen román kupa győztesek tudtunk lenni, és az FK Csíkszereda kivásárolt 2022-ben, és 2023-ban a román bajnokságban a 3. helyezést tudtuk elérni, és kupagyőztes másodikok lettünk. 3 éves koromban kezdtem el a focit, úgymond az óvodában már rúgtam a labdát a fiúkkal. A testvérem, ő is focizott, ugyanitt az FK Csíkszeredánál, és vele nagyon-nagyon sokat fociztam otthon az udvaron,
mindig segített, támogatott, és nekem ez így nagyon megtetszett, és így komolyabban szerettem volna ezt így csinálni. Ezt így mondtam otthon apukámnak is, aztán apukám érdeklődött itt a helyi csapatnál Madéfalván, hogy beférnék-e én is a fiúk közé, és belement az edző, így fiúkkal együtt tudtam edzeni, focizni velük. Aztán később megalakult a női lánycsapat is a faluban, így mindkét helyen részt tudtam venni. A fociban a példaképem Cristiano Ronaldo, és az életben a példaképeim a szüleim. Csecsemőkoromban kerültem hozzájuk, mint hivatásos nevelőszülőkhöz. Nagyon hálás vagyok nekik, sok mindent köszönhetek, a támogatásukat, a kitartásukat és a sok segítséget. A sport megváltoztatta az életemet, nagyon sok mindent köszönhetek a sportnak, és nagyon sok munkámat tettem bele ebbe a sportban, hogy idáig eljussak, ahol most vagyok. Nagyon sok barátot szerezhettem, nagyon jó szakemberekkel tudtam együtt dolgozni, sok helyre el tudtam jutni a sporttal, sok mindent tanultam vele. Voltam a sporttal, voltam mélyponton is, meg voltam fent is az életben, viszont mindig győztesként tudtam kijönni minden nehézségből. Nem tudnám elképzelni az életemet sport nélkül. Anyukám is sportban volt régen, testnevelő tanárnő volt. Ő is motivált ezzel, hogy csináljam, magamért csinálom, és ez az egészségemre is válik, és mindig azt csináljam, amit szeretek az életben. A további céljaim elsősorban, hogy a csapatommal a bajnokságban az első helyezést el tudjuk érni, a Románia kupában is meglegyen az első hely, utána meg szeretném kipróbálni magamat Magyarországon elsősorban, és utána az FC Barcelonához szeretnék eljutni. Ez is úgymond egy álmom, hogy át tudjam adni a fiataloknak, amiket én megtanultam, és tudjam őket segíteni. Már korábban edzősködtem az előző klubomnál, viszont szeretném én is ezt tovább folytatni, és azokhoz szeretnék szólni, akik nehéz hátrányban vannak jelenleg, hogy soha ne adják fel az életben. Minden nehéz, viszont kitartó munkával ezt végig tudják csinálni. Sziasztok! Tamás Zsolt vagyok, 11 éves, 5-es vagyok, Csíkszentdomokoson lakok, a hobbim a judó, szeretek sportolni. Egy hónapos korom óta élek ezzel a családdal, szeretem itt, mindent megkapok, amire szükségem van, mindenben támogatnak. 2019-ben kezdtem sportolni, 6 évesen, azért választottam a judót, mert ugye voltak ilyen lapok kitéve a judó iránt, hogy lehet iratkozni, és mondtuk apunknak, hogy hívja fel Laci bácsit, és mondja meg, hogy tudná fogadni, és tudná tanítani. Az első edzés az nagyon fárasztó volt, akkor még egy bukfencet se tudtam megcsinálni rendesen. Az edzés végén volt kötelmászás, ott még öppel fel tudtam kapaszkodni. Hazaértem, nagyon fáradt voltam. Engem az ösztönzött az első edzésre, hogy az edzés nagyon kedves volt, mindenben segített, és gondoltam, hogy egy idő után megerősödök, és jobban tudom folytatni ezt a sportot. A példaképem az Ungvári Miklós, azért, mert kicsi koromban néztem, hogy ő hogy tud judozni, onnan kezdtem én is a judót.
Az első versenyem az Brassóban volt, ott harmadik lettem. A legfontosabb eredményeim az országos volt 2024-ben, Pesten, ott harmadik helyezést tudtam elérni. A második legfontosabb helyezésem az Pakson volt. Én képviseltem ott a csapatomat, ott első lettem, aranyérmes, Paksi Atomkupa. Arra az edzőm a legbüszkébb, ugyanis ez nagyon erős verseny. A sport nagyon sok mindenben segít, ugyanis segít, hogy ne féljek, mert kicsi koromban nagyon féltem, voltak nehéz pillanatok is. Egy csütörtöki napon lejött anyum sírva az emeletről, és megkérte, hogy üljek mellé, és elmondta, hogy meghalt édesanyám. Én azonnal sírva fakadtam, és gondoltam, hogy szombaton jött egy erős verseny, és gondoltam, hogy amit most anyám meghalt, ezért most ezt a versenyt, most itt első kell legyek, aranyéremmel kell hazatérjek. A versenyben az egész erőmet oda tettem, mindenemet oda tettem, és aranyéremmel is jöttem haza. Anyum nagyon örült, és apum is. Bátyám az mindenben támogatott, és megegyeztük, hogy ő mindenben fog támogatni, és a bátyám az nagyon szeretné, hogy kijussak az olimpiára. Nagyon örülök, hogy mit értem el, és hova jutottam. Nekem a fő célom az az, hogy kijussak az olimpiára, és még az Európa kupára. Én úgy látom a jövőmet, hogy más sportot választanék, a hobbi szinten, ami nem küzdő sport lenne, például úszás. Azt is gondoltam, hogy mikor nagy leszek, akkor judó edző szeretnék lenni, vagy filmszínész. De abban is elgondolkoztam, hogy gyerekekkel szeretnék foglalkozni, judó edzőként tanítani, amit én megtanultam, azt nekik átadni. Én azt üzenem nektek, hogy mozduljatok ki a komfortzónátokból, találjátok magatoknak sportot, ha nem is judó, foci, úszás, amit szeretnétek. És azért is lenne fontos a sport, mert hogyha judóznátok is, meg tudnátok védeni magatokat, ha fociznátok is. Mikor azt mondom, hogy meg tudom védeni magam, vagy meg tudjátok védeni magatokat, nem úgy értem, hogy jobban tudok verekedni, másokat le tudok győzni, hanem arra, hogy mentálisan tudom kezelni a helyzeteket. Én is 6 éves koromban elkezdtem, nem hittem, hogy ide jutok, és ide jutottam. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok. Sziasztok! Dollák Tamara vagyok, a Szegedi 2-es csoport tagja, 25 éves vagyok, és Szegeden élek. Birkózó vagyok, válogatott birkózó, 6 évesen kezdtem Szegeden, és 2015-ben igazoltam az Újpesthez, azóta Budapesten élek. A családon belül a bátyám volt birkózó, és már óvodás koromban sokszor jártam a teremben, ugye látogatva az ő edzéseit, és annyira megtetszett a hangulat, hogy egyszer úgy gondoltam, hogy én is kipróbálnám, és az edzők úgy látták, hogy tehetséges vagyok, én is nagyon szerettem, ügyesnek is éreztem magam, élveztem az egészet, úgyhogy lent ragadtam. Az eddigi legnagyobb eredményem számomra a 2022-es felnőtt Európa-bajnokság, ami azért is kedves számomra, mert hazai közönség előtt Budapesten rendezték, és ott bronzérmet szereztem, ami hatalmas élmény volt, és örökre kedves lesz a szívemnek. Legnagyobb álmom egyértelműen az olimpiai részvétel, illetve az olimpiáról éremmel hazatérni,
amire remélhetőleg 2028-ban lesz lehetőségem. Az érettségi után először elvégeztem egy közszolgálati technikus szakot, majd jogi asszisztensi végzettséget szereztem, és ezután, mivel nagyon megtetszett a jog, úgy gondoltam, hogy szeretném elvégezni a jogászszakot is. Mindezt Pécsen, levelező tagozatosként végzem, és hát nagyon érdekel a gyermekvédelem, illetve a büntetőjog, és efelé szeretnék majd tovább menni a jövőben. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy a tinédzser éveimben, a gimnáziumra gondolok, nem lett volna nehéz, de ahogy értem, és egyre felnőttesebb lettem, úgy gondolom, hogy a tanulmányaim igazából a sportsikereimben is közrejátszottak, úgyhogy talán azt mondanám, hogy a kettő kiegészíti egymást, és amennyire fizikálisan elfáradok sportolás közben, annyira szükségem van arra, hogy az agyammal is gondolkozzak, és az kikapcsol, abszolút összeegyeztethető, csak kell egy kis rugalmasság a szövetségtől is, és az iskolától is, hogy minden vizsgámon részt tudjak venni. Amikor válogatott lettem, először ugye utánpótlás korosztályban, abban változott nagyot az életem, hogy egyre kevesebbet láttam a családom. Ugye folyamatos edzőtáborozással jár, az iskolában nagyon sokat hiányoztam, ezeket összeegyeztetni, úgyhogy nem az átlagos gyerekek életét éltem, nagyon sokat kellett utazni. Egyik iskolából sem ballagtam el, a ballagásaimra sose tudtam elmenni, nem volt szalagavatom, viszont belejártam a világot, és igazából az edzőtáborok alkalmával én olyan emberekkel vagyok összezárva, akik a barátaim, tehát amennyit elvesz, annyit adott is, úgyhogy hiányérzet nincs bennem. Azt üzenném, hogy nincsen lehetetlen, és ha megtalálják azt a dolgot, amit igazán szeretnek, és szeretettel csinálják, ha kitűznek egy célt, bármi áron ragaszkodjanak hozzá, és mindenképpen elérhető. Illetve, hogy a sport megtanít az alázatra, szorgalmas leszel tőle, kitartó, és ezt az élet bármely szakaszában biztos, hogy kamatozni fog. A céljaim elérésében az motivál, hogy tudom, hogy már mennyi munkát tettem bele, és szeretném ezt kamatoztatni, és örülnék, ha lenne egy szép gyümölcs. Jobban a társaságot szeretem, hogy közösség tagja lettem. Tehát az emberi kapcsolataim 80%-a a sportból adódik, úgyhogy mindenképp az emberi kapcsolatokat emelném ki. A legnehezebb dolga. Ez egy küzdősport, úgyhogy fizikálisan megterhelő. A nehéz időszakok, ha esetleg valami kudarc ér, azt feldolgozni. Igen. Hát ez a birkózásban a kedvenc pillanatom az igazából a gyermekkori emlékek, mikor annyira szerettem oda járni. Most is szeretem a birkózást, de akkor ilyen szerelemmel szerettem, és büntetni lehetett azzal, ha nem engedtek le edzésre. Úgyhogy azok kedves emlékek, felnőttként pedig minden egyes világversenyen elért siker, az is egy kedves emlék. 10 évvel ezelőtti önmagam, egy 15 éves tinédzser, aki éppen Budapestre költözik Szegedről, a családi házat elhagyva. Azt üzenném neki, hogy kitartást, minden rendben lesz, minden sikerülni fog, tartson ki, legyen szorgalmas, és ne gondolja túl a dolgokat. 5 év múlva remélem már olimpikon lehetek, remélem már befejezem az iskolát terveim szerint, úgyhogy igen, 5 év múlva már lassan abba hagynám a birkózást, és a normál civil életemet szeretném építeni. Úgyhogy igazából oda is azt üzenném, hogy kitartást, és legyek szorgalmas, meglátjuk, hogy mi lesz. Én Lakatos Szabolcs vagyok, 27 éves, és Dortmundban élek. Jelenleg gyerekedzéssel foglalkozom, és úgy szintén sportolóként, a gyerekek példaképeként sportolok szabad és kötött fogásban a TSG Tigers Herdecke klubnál. A kimagasló eredményeim
azok egy országos bajnoki cím, többszörös második és harmadik helyezés, úgy szintén egyénibe, 6-7-szeres bajnoki cím csapatban, többszörös nemzetközi versenyeken vettem részt, többszörös helyezésben, első, második, harmadikon. A legnagyobb sikerélményem az egy világbajnokságon, egy Szerbiában megszervezett világbajnokságon, Romániát képviselve sportolóként indulni. Szentegyházán éltem. Az egész, mint minden fiúnál nagyjából focival indult nekem is. Szerettem focizni, elég jó hátvéd is voltam. Foci után leszeretett volna igazolni a Szentegyházi Vasas klub. Visszautasítottam a fotballt, mivel hogy nagyszüleim nagyon próbáltak vigyázni rám, mert a nagyszüleimmel éltem Szentegyházán. A visszautasítás oka az nagymamám eltávozása volt. Nagymamám eltávozása után tatám már nem bírt minket nevelni, így bekerültünk a Hargita megyei gyermekvédelem egyik család típusú házában, Szentegyházán. A nagyszüleimmel éltem, mivel hogy az édesanyánk engem és még 4 testvéremet a nagyszüleinkre hagyott. Édesapám meghalt 2 éves koromban. Hát, mikor bekerültem a rendszerbe, a gyermekvédelmi rendszerbe, elég nehéz volt a beilleszkedés. Nehéz volt az elfogadás, az, hogy iskolában nem otthonról megyek, iskolából nem hazamegyek. Ez egy kicsit dűt okozott bennem, haragot keltett fel, negatív energiákat úgymond keltett bennem. Hát őszintén mondom, hogy nem is tudtam pihenni az első pár napokban, abszolút nem is tudott, hogy aludjak. Annyira stresszes voltam, annyira nehéz volt ezt nekem felfogni, hogy mi történt velünk. Akkor éreztem, hogy tényleg valamivel kevesebb vagyok én, kevesebb lettem, mint a többi az iskolában. Úgyhogy lassan én is valamit kezdtem magammal a fotball után. Kezdtem otthon tornászni, levezetni az energiáimat, hogy tudjak pihenni legalább. Aztán nem sokára szerencsére megnyílt Szentegyházán a Szentegyházi Vasgyúrók klubja, kezdő birkózó csoport. Második edzésen ott is részt is vettem. Nagyon-nagyon megtetszett az edzés, a sportág. Nagyon tetszett a test elleni küzdelem. Úgy éreztem, hogy ez tökéletes lenne nekem az energiám levezetéséhez. És a klubnak az egyik fő alapítóját már nagyon régóta ismertem, kiskorom óta, az Kedves Endre, az akkori rendőrfőkapitány volt. A mostani keresztapámnak nevezhetek. Nagyon-nagyon jó emberek voltak, nagyon-nagyon odaadóan dolgoztak a gyerekekkel,
nagyon tényleg segítőkészen dolgoztak az többi edzőim is. Kis idő eltelte után, 1-2 év eltelte után sikerült egy kisebb nemzetközi versenyen a helyi bajnokot legyőzni győzelemmel. Így nagyon büszkék voltak rám az itteni edzőim. Én is nagyon-nagyon hálás voltam nekik, hogy ilyen rövid idő alatt ekkorát már léptünk. Akkor felkeltettem egy pár edzőnek ott a környéken a figyelmét, úgymond ezzel a nyereséggel bejelentettem magam a mezőnybe, tehát felkeltettem magamra a figyelmet. A nyereség után rögtön kaptam a Székelyudvarhelyi Sportiskolától egy leigazolási ajánlatot, amivel éltem, amit nagyon-nagyon nagy örömmel elfogadtam. Türelmetlen, ez idő alatt én a Szentegyházi általános iskolában jártam, Tamási Áron általános iskolában. Türelmetlenül vártam az általános iskola befejezését. Az általános iskola befejezése után Szentegyházáról rögtön elhelyezkedtem a Székelyudvarhelyi bentlakásba. Hát ott is fogadtak ezek az érzések, ugyanúgy a beilleszkedés megint ugyanúgy nehéz volt. Nehéz volt azt hallani, hogy azokat a másnak a szüleitől a bátorító szavakat. Nekem nem tudtam én elfogadni azt, hogy nekem nincsen meg az. Szerencsém van, hogy ilyen nagyszerű emberek voltak a hátam mögött, például kedves Endre bácsi, a jelenlegi keresztapám. Ő volt nekem a lélekbeni mentorom, úgymond, aki nagyon támogatott lélekben, nagyon bíztatott. És ahogy bekerültem a Székelyudvarhelyi klubhoz, ott is nagyszerű emberek fogadtak, például László Szabolcs, a szakmabeli mentorom, nagyon-nagyon hálás vagyok neki, Varga Leventének, úgy szintén. Ezek nagyon nagyszerű edzők voltak, ugyanúgy most is azok. Úgy érzem, hogy nélkülük, ezek a személyek nélkül nem sikerült volna. Tehát rég feladtam volna ezek a személyek nélkül, hogyha ezek nem lettek volna a hátam mögött. De sikerült, tehát sikerült. Jöttek lassan utána az eredmények, ismertebb lettem, bátrabb lettem az emberekkel, megtanultam értékelni a dolgokat, a vereséget illetve megtanultam ugyanúgy szerény maradni, mindig eszembe jutott a vereség, hogy honnan indultam, az úgy kellett a csomaghoz. Amikor kvalifikáltam a világbajnokságra Szerbiában, az idő alatt már a Székelyudvarhelynek birkóztam, akkor jöttem rá, hogy akkor nagyon-nagyon jól esett, hogy támogatnak az emberek, hogy próbálnak tolni hátulról, hogy haladjak. Akkor éreztem azt, hogy sinem vagyok. Nagyon jól esett az, hogy támogatnak az emberek. Ismert lettem a környezetemben, úgymond. Nagyon nehéz volt a világbajnokság, tehát más szinten látszódott az, hogy milyen szinten vagyunk mi nemzetiségünk. Hát van, amit dolgozni. Amikor kikerültem a rendszerből, kimentem a nagybátyám az Angliába, szerencsét próbálni, egyelőre oda kiköltöztem, úgymond, vele éltem 1-2 évet. Ott próbáltam én is egy kis zseppénzt keresni, próbáltam igazodni, úgymond. Aztán ajánlatot kaptam egy németországi klubtól, akinél most jelenleg birkózok és gyerekedző vagyok. Elfogadtam, kitelepettem, megpróbáltam, egyből minden oké volt, kipróbáltam, tetszett nagyon. Ott a csapatban birkózok én legfőbbképp, nem birkózok egyéniben, mivel nem szeretném a sok fiatalnak elvenni a sikerélményeit. És a csapatban elég jók vagyunk, a 3. ligába birkózunk, szeretnénk felkerülni még egy nagyobb ligába. Az elmúlt két évben nem kaptam ki mérkőzést, nem veszítettem mérkőzést,
elég jó formában érzem magam. Céljaim az, hogy a gyerekekkel szeretnék továbbra is foglalkozni. Ez egy nagyszerű dolog, hogy én amit kaptam, azt tovább tudom adni. Úgy gondolom, hogy nagyszerű ez a dolog. Seitenwechsel, weiter hinten laufen, Beinschraube zusammen, einmal gedreht. Oder? Szeretnék úgy szintén a gyerekekkel foglalkozni továbbra is, és szeretnék világbajnok lenni. Egy világbajnoki címet tűzök ki magam elé. Azt szeretnék lenni. Sporttal kapcsolatosan azt tudom csak ajánlani, azt tudom csak tanácsolni, hogy akármilyen sportágban merjetek célokat kitűzni, merjetek nagyot álmodni, és ne hátráljatok meg attól, hogy ha egy kis csalódás érne esetleg azzal kapcsolatosan, hogy mi úgymond kevesebbek vagyunk, mint a többi. Én ezt úgymond a hasznomra váltottam, ezt a kevesebbnek érzést. Én a teljes haragomat, bánatomat, mindenemet belefektettem a sportban. Úgymond engem segített ez a mínusz. Tehát engem a karrieremben úgy érzem, hogy ez kellett nekem. És merjetek nagyot álmodni, ne adjátok fel. Megéri minden egyes percet belefektetni a munkába, mert valamilyen formában az visszajön az eredmény, megmutatkozik az eredmény. És a sportot, illetve sport olyan dolgokra tanít meg, amit tényleg sehol nem tanítanak. Nem tanítják az iskolában, nem tanítják otthon. Csodálatos dolog. Committed no crime and bad mistakes. I've made a few